a játék neve ezúttal Welcome Back December, amit ugyanaz a fickó csinált, aki a It's Cold Out Here-t, tehát valószínűleg semmit nem fogunk érteni az egészből, viszont érdekes lesz. Tehát akkor így szól ez az üzenet, hogy várni fogok rád valamikor, valahol, tisztelettel December. És itt vagyunk egy vonaton. Valamikor, valahol. Szóval... Hoppá. Itt vagyunk, és van itt egy levelekkel teli bőrönd. Mármint szó szerint falevelekkel teli. És akkor elvileg itt csak történni fognak dolgok, tehát... Szeptember. Jövőre is visszajössz. Biztos vagyok benne, hogy... Hát elintézzük ugye az aratást. Tehát szeptember, ugye ősz. Oké, tehát szeptember megyünk. Ja, szeptember, október, november, december, tehát valószínűleg ezeken fogunk végigmenni. És úgy nézek ki, mint Elvis, van ilyen barkóm. Azt hiszem úgy hívják azt. Ez a hang ugye még a régi játékból. A It's Cold Out Here-ből. Oké, hogy tudok felmenni? Ja így. Oké. Nézzünk körben, mondjuk zöld vagy piros ajtó? Piros. Találtam egy kulcsot. Oké, a puskát nem tudom elvenni, hogy véget vessek életemnek. Zöld ajtó. Szeptember... Kedd elsője. Szeptember 1. Mi van szeptember 1-én? És... Mit csináltam? Hello! Kim van a... Timidity? Állítsd meg a vonatot! Ezek a fotók nem bántanak téged. Az emlékeid nem tudnak bántani többet. Vagy nem fognak bántani többet. Nincs szükséged erre a jövőre. Mit jelent a Timidity? Mindjárt megmondom, mert ez fontos lesz. Megnézem, hogy szótár vagy gyorsan. Mert... fontos lesz nekünk, hogy mit jelent a Timidity, mert... Nem tudom, mi a Timidity. Lehet, hogy nem is így mondják. Mindjárt, ó, Isten, oroszra van állítva. God damn it. Shit. God damn it. Timidity. Oké, rabost, csak az nekem nem jó. Mert orosz-angolra van állítva, és most nem tudok fordítani. És fennak megakasztottam a játékot mindenki nagy örömére. Félénkség. Az mondta nekem, hogy a fotók nem fognak bántani, és hogy meg kell állítanom a vonatot, mert a vonat szerintem az élet, vagy az idő, ami ugye halad előre, és nem vár senkire. És most tartunk szeptembernél. Oké. Tehát van egy kulcsom, lehetséges, hogy... Most ezhez kell a kulcs. Yep. Oh, hello, szeptember! Wow, ja, hogy eléggé rossz az, hogyha a lábaid már, és az agyad már nem, ugye az idő már kihatott rá, itt az ideje kiválasztani a sírkövedet, kölyök. Szeptember? Ja igen, megjön az ősz, ugye az elmúlás. Oké, okay. Egyből a halálhoz megyünk. Tehát ezért nem volt tavasz és nyár, mert már eleve az elmúlás lényeg. Oh, hello srác! Meg szívecske a izében. Bell. Azt mondták, hogy találni fogok új barátot itt. Nem tudom, nagyon félek. Oké, okay, tehát a szeptember. Oh, hello! Itt van a Bell. A Bell a harang. Hogy minek a harangja, azt nem tudom. Biztos van jelentőség annak is, hogy Bellnek hívják, mert ugye akkor délbe szoktak harangozni, meg akkor, ha valaki meghal, azt hiszem, temetéseknél vagy ilyesmi. Oké, te ki vagy? Október. Bárcsak soha ne találkoztam volna veled. Wow. Oké, ez egy sötét dolog lesz, úgy néz ki. Oké, hello! Hamarosan szabad leszek. 4-kor tudunk találkozni, az rendben van? Persze. Ó, Cyril betű. Dostojevski, az van odaírva. Tehát valahol Oroszországban vagyunk. Eső.
Azt mondják, hogy jól végzem a munkámat, furcsa. Én csak sarat látok magam körül. Erre tényleg szükségük van? Ja, az eső, igen. Ah, itt van valami. És van nálam egy elég ellázott virág. Ó, oh, képek. Nőkről. Félénkség. Csak nézd meg ezeket a szép lányokat. De nem mert beszélni velük. Meg ne próbáld. Hello! Hagyd abba! Ez kényelmetlen. Ezekben a láncokban. Ó, oh, oké. Okay. Ez egy érdekes sztori, tehát... Itt vannak ezek a lányok. És ugye, hogy ne merjek velük beszélni, tehát mert ugye félénk. A félénkség miatt. Tehát most vagyok-e olyan bátor, hogy beszéljek a lányokkal, vagy leszek... Vagy félénk leszek, és nem? Oké. Okay. És ő kicsoda? Te ki vagy? Betegség. Az orvos azt mondja, hogy ezek a gyógyszerek segítenek, hogy megálljon a köhögésem, nem tudom, furán érzem magam. Igen, mert október, ahol mindig esik. Jó, de meg Jalublu, az van oda fölírva oroszul, ami azt jelenti, hogy én szeretem, és ki van satírozva az, hogy kit. Te vagy a lány, akinek hoztam azt a virágot. Volt olyan, akinek sikerült esőbe randiznia? Késtél 40 percet. Mit hoztál nekem? Mit találtál ki? Valamit mondani akarsz nekem? Sajnálom. Október mi? Undorító. Undorító, 40 perc, tudod. Bárcsak ne találkoztam volna veled soha. Oké, okay, ez elég sötét így. Tehát volt egy nő az életemben, kinek neve október, és nem éppen jól alakultak a dolgok, mert folyton késtem, meg elvileg félénk is vagyok, mert a félénkség folyton cseszeget. Oké, okay, te meg a betegség vagy. Hát októberre jó barátok lesztek. Oh, wow. Na mi lesz itt még? Te ki vagy? Te leszel november? November. A végén mindig nehéz. De a sötét és hideg barátom $2 segít nekem. Sötét és hideg. Gondolom whisky. Vagy bármilyen sötét színű szeses ital, mondjuk akár sör is lehet. Mondjuk a barna. Hello! Itt valami? Erre nincs semmi. Csak te vagy, arra van valami. Ó, még többen. Oké, beszélgessünk előbb veled. November. Francba. Rohadt hideg van itt. It's fucking cold out here. Nem tudom, hogy az utalása az it's cold out here-re. Miért ezt a helyet választottuk? Mire? Ja, hogy itt csövezzünk? Hát ti csöveztek itt. Elvileg én vagyok december akkor? Franc tudja? Te ki vagy? Bánat. A következő üveg megoldott mindent. Kezd ugye szokás lenni egy életstílus. Tehát az az alkoholizmusról szól itt. Hó. Apám azt mondta, hogy ne jöjjek soha ide, itt nem látnak szívesen. Azt mondta, miért van ez? Te ki vagy? Vagy... Ja, ez itt egy valaki, azt hittem hirtelen egy fotel, de nem az. Oké. Okay. Alkohol for an idiot. Tehát alkohol egy idiótának azon a táblán mellette. Aha, oké. Okay. Ez kicsit érthetőbb történet talán, mint az It's Cold Out Here, mert ugye itt érthetőbb, tehát ugye a több dolog is előkerül, tehát az alkoholizmus, ugye a félénkség, meg hasonlók. Tehát americano, cappuccino vagy whisky. Tehát gyakorlatilag választhatok ugye a whisky, tehát hogy alkoholista, vagy pedig egy kávé között, hogy melegen tartson. Mert bármennyire is felmelegít ugye a vodka is, meg a íze is valójában csak a melegség érzetét adja, önmagában nem melegít fel. Hát én ezt választom. Ups. Bip.
Hey, haver! Ja, mert az, hogyha a whiskyt választom, akkor ezt a csávot tudnám ugye kiszolgálni. Oké. És akkor lehet, hogy más endinget is kapnánk? Mert az ugye egy választási lehetőség volt most itt, nem tudom. Hello. November. Szóval csak a legolcsóbb kávét választottad. Hát az is jobb, mint a semmi. Ja, igen, mert volt az amerikánó, az 10 cent. Oké, és akkor itt van a bánat, meg a november. Tehát akkor várjunk, minden évszakhoz tartozik egy érzés. Ja nem, itt a bell, ja meg az illness, akkor nem, akkor tévedtem. Itt meg a bánat. Oké, tehát itt, várj, itt állt egy fickó az előbb. Hát menjünk egy másik vagomba. Vagy nem. Ja nem, itt van a... Hello! Azt mondja, ősz. Azt mondja, az utunk véget ért, de nincs miatt aggódni. Következő évben találkozunk, barátom. Ja, az a vagon egy év volt. Vagyis az a vagon csak az ősz volt. Ugye október, november, december. És most vagyunk decemberben? Ja nem, én vagyok a december, szerintem. Ó. Ki van? Fák. Hello! Oké, tehát téli kabát van rajtam, tehát én vagyok. Meg már havazik is. És mi van erre? Nem tudom, arra ott volt egy nő. Vagy lány. Hát akkor menjünk arra. Azt beszélgessünk vele, mert félénkség azt mondta, hogy ne csináljam, de hát a félénkség bekaphatja. Úgyhogy... Szia! Egy levél, mint falevél. Elvesztél? Mindegy, menj tovább, és minden... minden készen áll már. Mindig is jó te a partikat csinált. Kicsoda? Oké. Okay. Hogy akiről nem tudom, hogy kicsit... Oh, egy kabát. Ez az én kabátom? Ja nem, szörmés. Bejöttem egy szekrénybe, miért jöttem meg? Oh, de fasz a kabátom van. Akkor most... Oh, hello! Te ki vagy? Tudok tovább is menni? Tudok. Itt egy másik valaki. December. Mindig időben érkezel. Itt az ideje menni, siess. És ott a félénkség, és itt van... Ugye valaki. Nem tudok a... Lehet, hogy kattintanom kell? Ja, most tudok. Tehát, ott a félénkség. Hát... Meg menjünk erre. Menjünk. Nem vagyok, mi a másik ending. Oké. Okay. Lássuk. Utazunk a vonaton tovább. Valószínűleg a következő évben. De ki ő? Lehet, hogy ő a tavasz? Üdvözöllek újra, december. Ennyi? Hát, igen, tehát ebből se értek teljesen mindent. De, én, tehát volt benn kettő, hogy vettem volna a whiskyt az a fickónak, meg ugye, hogy választottam volna a félénkséget. Na mindegy, tehát akkor nem fogom lejátszani a másik endinget így. Mert akkor meghagyom nektek ezt a felfedezést, hogy vajon akkor mi történik. De érdekes volt, tehát megint egy olyan játék, ami mint az It's Cold Out Here, hogy bármit bele lehet dumálni, hogy mégis miről szól. Lehet, hogy egy ember, mert akkor nem én vagyok december, mint kiderült a végén, hanem az a fickó volt december. És akkor lehet, hogy az én életemnek a szakaszait vittük végig, illetve hát nem az összeset, csak egy évben ugye egy ősszel, ugye az aratás, akkor egy ugye... hogy a szerelmi élet nem volt egészen olyan, mert hogy a nőkkel nem tudott a félénksége miatt úgy közeledni. És a másik meg a novemberben meg az alkoholizmussal voltak problémái.
és akkor decemberben pedig ugye eljutottunk a választás lehetőséghez. Gyakorlatilag, ha azt veszük, akkor ugye, hogy az év végén döntést kaptunk, hogy hogyan folytatjuk a következő évet, mert ugye mindig, ahogy megyünk előre az életben, mindig jönnek valamik, és akkor hogy azt, hogy hogyan éljük át, és hogyan lépünk tovább. Mert így mondjuk már van értelme, tehát amit láttunk ugye a októbernél is, hogy ugye a lányokra, a képeket, akikor nézzük, akkor azt mondta a félénkség nekünk, hogy nem merjünk velük beszélni, de mi mégis oda mentünk a lány, hogy visszautasított, méghozzá azt mondta, hogy undorítóak vagyunk, de mi mégis mentünk tovább. Akkor az alkoholizmusnál ugye választottuk, hogy alkoholt veszünk, vagy meg inkább, hogy melegedünk ugye a kávéval, még ha a legolcsóbb is, és akkor próbáljuk az életet valami, hát mondjuk az pozitívabb irányba terelni, és nem pedig a sajnálatba topzódunk, ahogy ugye ott a bánat is mondta, hogy a következő üveg majd megold mindent. Úgyhogy ez csak az én gondolataim, nem biztos, hogy erről szólt a játék, de próbáljátok ki, a link a leírásban, aztán leírhatjátok, hogy mi a fene történik akkor, hogyha a másik oldalt választjátok, tehát a félénkséget, illetve ugye az alkoholt. És akkor ez volt a Welcome Back December. Ha tetszett, akkor nyomogassátok a gombokat ott alul, mert azért vannak, a fehér dobozokba írjátok le a véleményeteket bármiről. Ha látjátok a csokinyulat, szóljatok neki, és a következő videóig pedig sziasztok!